Ma Magyarországon állítólag munkaalapú társadalom van, de ez csak a kommunikáció szintjén valósul meg, mert ha valóban így lenne, akkor erkölcsi és anyagi megbecsülés járna a magyar dolgozóknak, és nem fordulhatnának elő olyan felháborító esetek, mint amelyek most előfordulhatnak a makói Continental gumiipari gyárban, ahol diktatórikus eszközökkel nyomják el a gyár munkásait. A gumiipari szakszervezeti szövetség közlése alapján tudjuk, hogy továbbra is embertelen körülmények uralkodnak a gyárban. Februárban, mint tudjuk, volt már egy sztrájk, amely úgy tűnt, hogy sikert ér el, ám most azt látjuk, hogy a sztrájkban résztvevő kollégákat folyamatosan bocsátják el, így folyamatos bizonytalanságban kell dolgozniuk. Ráadásul ezt tetőzték azzal, hogy bevezettek egy úgynevezett viselkedési kódexet, ami nem jelent mást, mint hogy fogják be a szájukat. Tehát egész egyszerűen a gyár területén belül nem beszélgethetnek a kollégák. Nagyon könnyű rájönni, hogy milyennek az oka, hiába próbálnak azzal ködösíteni, hogy ez munkavédelmi intézkedés. Ugye tudjuk, hogy közeledik a kollektív szerződés megkötésének a dátuma, és a szakszervezet szerette volna felmérni, hogy mi is a helyzet ezzel kapcsolatban, mit gondolnak a gumiipari dolgozók, de nem, hogy élő szóban nem tudják őket megkérdezni, tehát hogy egy kérdőívet kitöltsenek, hanem még online formában az interneten sem engedélyezi a gyár vezetősége, hogy a szakszervezet kitöltesse velük ezeket a kérdőíveket. A Mi Hazánk mozgalom felháborítónak, arcátlannak tartja, hogy ilyen diktatórikus eszközökkel nyomják el a dolgozókat, ezért szolidaritásunkról biztosítjuk őket, az értük küzdő szakszervezetet is, és innen kijelentjük és üzenjük a gyár vezetőségének, hogy szívügyünknek tekintjük a Continentalban dolgozók ügyét. Ezt értsék úgy, ahogy akarják, vegyék ígéretnek, hallani fognak még rólunk, mert több tiszteletet és megbecsülést akarunk a gumiipari dolgozóknak le a diktatórikus intézkedésekkel.